Na sziasztok gyerekek, ez itt egy Garden Master. Az év első indítása lesz, lássuk. És itt van Laci. És itt van Laci éppen pucsit, de hát... Wow! Látjátok gyerekek, ennyi, hát ez pöcre indul. Ez egy nagyon bevált gép, igaz egy kicsit piszkos lett, mert tavaly nem takarítottuk meg. Ez nagyon brutál. Melegítsük még először a gépet. Egy profi fűkaszásról van szó, a gép az, hát az veretlen, top 5. Na lássuk! Milyen filmben voltunk benne az a ide? Nem tudom, hogy Ez egy nagyon királygép gyerekek. Na lássuk akkor, hagyd szóljon! Folyik be. Nagyon király! Ennyi, pörög, mint a gép! Vége! Csak úgy vágja az a Felgyi, a kis fejnök! Nagyon brutális gép, ettől erősebb nem is kell! Buli van! Ő a világ legjobb fűkaszása! Ezzel a géppel az élen! ...2017. 4. hó 12. év első indítása! Meg vagyok vele elégedve nagyon! Első rántást indul, gyerekek, ettől jobb gép! Hát, az urat egy kicsit szájba csapta, de a legjobb, akkor is. Meg a ternek is kinéztek erre a Garden Masterre. Legjobb. Mindent visz. Ez az év gépje. Köszönöm szépen gyerekek a megtekintést!